Mióta 2018. november óta elkezdtem erre a csatornára is videókat készíteni, már több alkalommal is beszéltem nektek üstökösökről. Biztos vagyok benne, hogy nektek is feltűnt, hogy ezeknek az üstökösöknek valamiért nagyon furcsa nevük van. Ennek a jelenségnek fogunk most utána járni. Üdvözlök mindenkit, én Smiley vagyok, ez itt az űrteleszkóp, és ebben a videóban az üstökösök nyilvadásáról fogok nektek beszélni. Arrived at your destination. Mielőtt még rátérnék a videó fő témájára, előtte tegyük még fel a kérdést, hogy mi is egy üstökös. Az üstökös egy olyan égitest, aminek a fő építő eleme a víz és a kő. Átmérője általában pár kilométer, és a pályájának gyújtó pontjában néhány kivételtől eltekintve a nap áll. Keringésük lehet olyan is, nagyon ritka esetekben, hogy csak áthaladnak a naprendszeren, és többet nem térnek vissza. De olyan üstökösök is vannak, amik pályájukból adódóan többször is meglátogatják a naprendszer aszteroida övén belül található térségét. Amikor elég közel kerül az égitest a naphoz, akkor a benne található megfagyott gázok szublimálnak és létrehozzák a gázcsúvát. A gázcsúva mindig a nappal ellentétes irányba mutat, melynek oka a napszélben keresendő. De emellett létrejön még egy porcsóva is, ami sokkal jobban követi az üstökös keringését. És most foglalkozunk akkor a tényleges kérdéssel. Az üstökösök elnevezése hosszú és bonyolult múltra tekint vissza a történelemben, hiszen ezek észlelése egyidős az emberiséggel. Gondoljunk csak az ókori Rómára, ahonnan például Vergiliustól olvashatjuk, hogy Cézár halálát követően is észleltek egy üstököst, fényes nappal. Hozzáteszem, ennek az üstökösnek is van külön neve a Cézár csillag mellett, amit C/-43K1 névvel jelölnek. Ezt az üstököst persze annó még nem ezzel a névvel látták el, és ezt a ma is használt névrendszert is csak 1994-ben fogadták el. Ezt az elfogadott névrendszert megelőzte egy másik névadási struktúra, viszont ezen égitesteknek az egyre nagyobb ütemben történő felfedezése miatt szükségszerű volt egy új szerkezet bevezetése, amit a Nemzetközi Csillagászati Unió 22. gyűlésén fogadtak el, aminek eredményeképp az üstökösök névadása ma a következőképp működik. Miután megtörtént az üstökös észlelése, és már meg lehet bizonyosodni arról, hogy tényleg egy üstököst találtak a tudósok, akkor elküldik az arról szóló jelentést a Kisbolygó Adatközpontnak. A Kisbolygó Adatközpont ezután bejelenti az üstökös felfedezését a Nemzetközi Csillagászati Unió nevében, majd a pályájának kiszámolása után meghatározzák, hogy milyen fajta üstökösről is van szó. Ha az üstökös keringési ideje rövidebb, mint 200 év, akkor rövid periódusú üstökösnek számít. Ennek jelölésére az üstökös nevének elejére kerül egy P/ előtag. Az üstökös kaphat egy sorszámot is, még a keringési idő jelölése elé, amit azt határoz meg, hogy hanyadik felfedezett időszakos üstökös. De csak azután kapják meg a sorszámot, ha a felfedezését követően egyszer visszatér. Ebből adódóan legyen szó bármilyen fajta üstökösről. Ha be lehet bizonyítani, hogy korábban már egyszer megjelent, akkor megkapja a sorszámot. Ha az üstökös keringés ideje hosszabb, mint 200 év, akkor nem tekinthető rövid periódusnak. Így pedig az üstökös egy C/ előtagot kap, mint a C/2013A1 Siding Spring üstökös. Abba az esetben, ha az üstökös pályáját nem lehet kiszámolni, akkor egy X/ előtagot kap. Ha pedig az üstökös időközben megsemmisül vagy eltűnik, akkor egy D/ előtagot kap. És ha az objektum nem tartozik a naprendszerhez, akkor az I/ előtagot kapja. De itt még külön megemlítendő, hogy az égitest akkor lehet üstökös, vagy akár aszteroida is. Továbbá, ha az égitestről kiderül, hogy valójában nem is üstökös, hanem valamilyen más égitest, akkor az A/ előtagot kapja. Tehát az égitest keringésének sikeres vagy sikertelen meghatározása után az üstökös nevében a felfedezésének éve következik, utána pedig az adott év hónapjának felét jelölik egy betűvel, amit pedig egy szám követ,
ami azt jelzi, hogy hanyadik új üstökös volt az adott hónapban. Érthető példával? Ha teszem azt én, ennek a videószövegének megírása estején, azaz 2023. április első felében fognám a távcsőmet, és felfedeznék egy új égitestet, amiről be tudnám bizonyítani, hogy üstökös, ahogyan azt is, hogy egy rövid periódus üstökös, és az erről szóló adatokat elküldeném a kisbolygó adatközpontnak, akkor valahogy így festen a neve. P/2023G. Azt követően, hogy az üstököst másodjára is észlelték a Nemzetközi Csillagászati Unió kisbolygó központja, megadja az üstökös nevének elejére a sorozatszámot is, amivel azokat az üstökösöket jelölik, amik korábban már több alkalommal is meglátogatták a bolygónkat. Abban az esetben, ha az adott üstököst egy több emberből álló csapat fedezi fel, akkor a csapat neve kerül be az üstökös nevébe, ami akár egy mozaik szó is lehet, zárójelbe zárva. Ez az egyik verzió. A másik verzió szerint pedig a csapatból egy vagy két vezeték nevet használnak fel. Amennyiben egy üstököst egymástól függetlenül fedez fel több csapat, akkor a nevek kronológiai sorrendben jelennek meg, és kötőjellel vannak elválasztva egymástól. Mint például a 109P/Swift-Tatul üstökös nevében. Nagyon ritka esetekben az üstökös neve három felfedező nevét is tartalmazhatja. Lezárásként arra is találhatóak példák az üstökösök elnevezésében, hogy a felfedezők nevét nem is teszik bele, helyette a felfedezését lehetővé tevő távcső neve kerül be annak nevébe. Ismét jó példa erre a C/2013A1 Siding Spring üstökös. Így már tudod, hogy az üstökösök milyen szabályrendszer szerint kapják meg a nevüket. A videóban elhangzott információkat dr. Bot Előd csillagász, fizikus és űrkutató ellenőrizte, ezzel biztosítva azok szakmai hitelességét. Hálás köszönet a segítségért!